Mit gondolsz, miért van ilyen sok lakástűz ilyenkor a téli hónapokban? Az évnek ebben az időszakában az emberek ugye többet tartózkodnak otthon, működik a fűtés, emellett gyakrabban főzünk és világítunk, illetve ugye maga az adventi készülődés része, mert hogy az adventi koszorúk az asztalon vannak, fényfüzérekkel világítjuk ki akár a lakásunk belsejét, akár pedig a házunk külsejét, ezek a ha rosszul helyezzük el, és mondjuk égbe hagyjuk az adventi koszorúna a gyertyát, akkor ezek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy tűzesetek alakuljanak ki. Ha azt mondom, hogy az advent első 3 hétvégéjét követően több mint 10 olyan tűzeset történt, amelyet adventi világítás vagy koszorú okoztak, akkor azt hiszem, hogy ez egy ijesztő szám. Néhány statisztikai példát hagy támasztok alá néhány statisztikai példával ezt az állításomat. Akár december 1-ét, ha nézzük, akkor például Gyöngyösön a második Rákóczi Ferenc utcában, egy magas földszinti lakásban például egy idős hölgy gyertyát gyújtott, a tűz átterjedt a nappali berendezési tárgyaira, és a lakás lakhatatlanná vált, szerencsére személyisérülés nem történt. De ugyanígy akár a fővárost is tudnám említeni, itt a 3. kerületben, még az advent első hétvégén történt, hogy az erkélyen egy adventi koszorú gyertyája égett, itt a berendezési tárgyakra terjedt, tehát itt is kigyulladt maga az erkélyen a berendezési tárgyak, amelyek ott találhatóak voltak. Itt a kárérték 50 000 forint volt, szerencsére így sem történt személyisérülés, és hagy ne soroljam még azokat az eseteket, amelyek az országban történtek. Egy a lényeg, hogy a fokozott odafigyelés ezekben a napokban még inkább előtérbe kell, hogy kerüljön, hiszen az adventi koszorúk is már ugye egy szárazabb állapotot tükröznek. Hová tegyük, mire helyezzük rá az adventi koszorút, hogy utána ne csapjanak fel belőle a lángok? Mindenképpen figyeljünk arra, hogy mindegy, hogy házilag készítettük vagy vásároltuk ezeket a koszorúkat, a gyertyák alatt legyenek kis fémalátétek, amelyek egyébként szélesebbek legyenek, mint a gyertya maga. Ha nincs ilyen a koszorún, amint leég a gyertya, akkor nagy eséllyel ugye a maga száraz koszorú is ki fog gyúlani, ezért fontos. Fontos az is, hogy az asztalterítőtől válasszuk el ezeket a koszorúkat, csak úgy egy úgynevezett hőszigetelt alátétet alkalmazzunk, és ugye az sem mindegy, hogy hol vannak elhelyezve ezek az adventi koszorúk. Gyakran például azért keletkezik tűz, mert az ablakba teszik, és meggyújtják a gyertyát, ilyenkor a függöny, az ablakkeret is veszélyben van, és tűzveszélyes. Tehát mindenképpen egy úgynevezett tűztávolságot tartsunk ezekről a koszorúktól, és gyúlékony anyag semmi esetre se legyen ezek közelében. Ha pedig kimegyünk a szobából, vagy a lakásból, akkor fújjuk el ezeket a gyertyákat, hiszen a lista ahhoz képest hosszú, hogy ezeket a tűzeseteket meg lehetne akadályozni. Hol csaphatnak még fel a lángok az adventi koszorúkon kívül? A fényfüzérek, fényfüggönyök, égősorok is tudnak tűzveszélyesek lenni. Ha a díszkivilágítással dekoráljuk az otthonunkat, akkor ne használjunk például silány, hibás piacon vagy aluljáróban ellenőrizetlenül vásárolt fényfüzéreket. A fényfüzérekből létezik ugye beltéri és kültéri. Bent mindegy egyébként, hogy melyiket használjuk, viszont kint csak a kültérivel díszítsük a otthonunkat. Ha a fényfüzér vezetéke, vagy akár a hosszabbító is megtörik, tehát maga a kábel eldeformálódik, akkor megolvadhat, és időkérdése csak, hogy mikor okozhat tüzet. Nagyon fontos az, hogy az égősorok vezetékét úgy szeretnénk ugye elvezetni, hogy ezek ne legyenek szem előtt, de ilyenkor mindenképpen figyeljünk arra, hogy a vezeték, a hosszabbító ne kerüljön bútorok alá, ne tegyünk rá nehéz tárgyakat, mert ezek mind-mind a vezeték keresztmetszetének a szűküléséhez vezethet. Ilyenkor ugye megnő az ellenállás, elkezd melegedni, megolvad a szigetelés, és könnyen tűz eset lehet belőle. Egyébként ennek kapcsán is tartottunk sajtótájékoztatót bemutatóval egybekötve, ott pontosan ezt mutattuk meg, hogy például ha egy hosszabbító fel van tekerve, és úgy terheljük meg ezt a vezetéket, akkor bizony-bizony előbb-utóbb ki fog gyulladni. Úgyhogy mindenképpen fontos ezeket szem előtt tartani ezekben a napokban is. És fontos az is, hogy éjszakára ne hagyjuk felügyelet nélkül ezeket a fényfüzéreket működtetve, húzzuk ki a konnektorból, illetve ha tartósan elmegyünk otthonról, akkor is hasonlóképpen cselekedjünk.
Hogyha a fényfüzérek miatt kap lángra a lakás, vagy akár a fenyőfa, vagy a függöny egy fényfüzér miatt, hogyan kell az itt keletkező tüzet eloltani? Mindenképpen fontos az, hogy az elektromos berendezések tüzeinél válasszuk le a hálózatról. Tehát ugye a legkönnyebb az, hogyha a fő biztosítékot lekapcsoljuk, és megszüntetjük a további energiautánpótlást, és ezek után tudjuk megkezdeni az oltást. Ugye, amikor már az egész ház le van áramtalanítva, akkor ilyen formán már akár vízzel is tudjuk oltani ezeket az eszközöket, kigyulladt eszközöket, de ugye a legkönnyebb az, hogyha akár tűzoltó szpré vagy kisebb tűzoltó berendezésünk, ha van, akkor azzal kezdjük meg az oltást. Nyilván itt is tisztába kell lenni azzal, hogy milyen tűzoltó készülékünk van otthon, mert különböző tűzek oltására alkalmasak ezek a készülékek. Hogyha olyan van, ami akár elektromos áram tüzeinek oltására is alkalmas, akkor az a legkönnyebb, hiszen egyből be tudunk avatkozni, de akkor is fontos, hogy húzzuk ki a konnektorból magát a fényfüzért vagy égősort. Hasznos, jó tanács volt. Folytassuk a konyhánkban, hiszen ugye ilyenkor a advent időszakában sokkal többet sütünk, főzünk, készülünk az ünnepre. Szerintem a konyha is egy veszélyes terep, ha nem figyelünk, ugye? Abszolút, hiszen ilyenkor a nagy kapkodásban sokszor megfeledkezünk arról, hogy mit is tettünk oda a tűzhelyre. Legyen az egy ételmelegítés, vagy maga az ételnek a készítése, a főzés. Mindenképpen fontos, hogy ilyenkor állítjuk be akár az időzítő kis óránkat, főzőóránkat. Ha nincs ilyen, akkor mindenkinek van már okostelefonja, itt időzítőt tudjunk indítani, hogy mikorra készül el az étel, vagy mikor kell éppen megkeverni, és akkor a nagyisten szomszéddal történt beszélgetésbe, vagy éppen ajándékcsomagolásba, vagy egyéb készülésbe vagyunk, akkor is fog nekünk ez a kis ébresztő jelezni, vagy időzítő. Ha mégis megnyúlanna a tűzhelyen az étel, akkor fontos az, hogy, és ugye ez mondjuk olajat tartalmaz, akkor ne oltsuk vízzel, mert akkor csak nagyobb lesz a tűz. Ha ugyanis az égő olajat vízzel próbálnánk megoltani, akkor ki fogja robbantani az edényből magát az olajat, ez pedig mindent meggyújt maga körül. Ha meggyulladna az étel az edényben, inkább tegyünk rá egy fedőt, és kapcsoljuk le magát a tűzhelyet. Fontos az is, hogy ha a sütőben gyulladna meg az étel, akkor kapcsoljuk ki a sütőt, és várjuk meg, amíg a tűz kialszik. Utána tudjuk konyharuhával kivenni az ételmaradékot, és a szabadba ki tudjuk tenni, és mihelyst kihűl, akkor utána már ugye nem tűzveszélyes maga ez a kigyulladt étel. Gyakori az is, hogy egy-egy műanyag nyelükést, vagy vágó deszkát, vagy hozzávaló csomagolása rálóg a tűzhelyre, ez gyullad meg. Ilyenkor a tűzhely környékén tartsunk rendet, hiszen ezzel megelőzhetjük a további tüzek kialakulását. Előfordul még az, hogy egy fenyőfa gyullad ki, vagy egy fenyőfa ég le, és akár onnan terjednek át a lángok függönyre, bútorra? Igen, nagyon fontos a fa állítása előtt, hogy jelöljük ki ezt a biztonságos néhány négyzetmétert, amely a fa és környezete tűz biztonságát szolgálja, hiszen gyakori hiba még mindig az, hogy akár a tüzelőfűtő berendezés, legyen a skályha kandalló, vagy akár hősugárzó közelébe rakjuk túlságosan közel. Itt tartsunk azért egy méteres biztonsági távolságot, főleg ha mondjuk kályhák, kandallókról beszélünk, ahonnan a szikra is kipattanhat, ugye fűteni is kell ilyenkor, ekkor jobb, ha távolabb van a fűtőberendezéstől maga a fenyőfa. És fontos az is, hogy a csillagszórú gyertyákat vagy csak felügyelet mellett gyújtsuk meg, de legjobb az egyébként, hogyha ezt nélkülözzük, hiszen hétről hétre, napról napra száradnak ezek a fenyőfák, a vágott fenyők, és ilyenkor egy elég egy kis szikra, akár egy csillagszóróból, akár egy lecsöppenő gyertyaviaszból is könnyen baj lehet. Úgyhogy ezt is helyezzük szem előtt, vagy tartsuk szem előtt, és magát a égősorral való díszítésnél is hasonlóképpen járjunk el, mint amikor a lakásunkat feldíszítettük, tehát felügyelet nélkül ne hagyjuk égve az égősort, hiszen ez mind-mind a baj forrása lehet. Érdemes tehát nagyon odafigyelni és nagyon észnél lenni. Imi, egy dologról beszéljünk még, bár tudom, hogy az adventi készülődés és az advent időszaka a témánk, de szerintem nem mehetünk el a szénmonoxid mellett sem, hiszen benne vagyunk a fűtési szezonban, és ilyenkor erre is érdemes odafigyelnünk, igaz?
Igen, minden olyan nyílt lánggal égő berendezés, amely a fűtés szolgálja, ott a megfelelő levegő utánpótlása elengedhetetlen. Ha kimondottan gázüzemű készülékekről beszélünk, akkor ugye egy köbméter gáz elégetéséhez 10 köbméter levegőre van szükség. Tehát ez azt jelenti, hogy ilyenkor van tökéletes égés. Mihelyst a levegő utánpótlása már nem biztosított, és ez itt már általánosságban mondom a nyílt lánggal üzemelő készülékekre, akár vegyes tüzelésű kazánra, kályhára, kandallóra is vonatkozik, akkor a tökéletlen égés mellékterméke maga a szénmonoxid. Ugye ez egy szintelen szaktalan gáz, nehéz észrevenni, itt fáradtság, gyengeség, rossz közérzet, már árulkodó jele lehet annak, hogy valami nincs rendben, és ilyenkor szellőztessük ki a lakást, illetve ugye a legbiztosabb az, ha szénmonoxid érzékelőnk van, hiszen ez időbe fog jelezni, magát a szénmonoxid érzékelőt pedig légzési magasságba helyezzük el, vagy légzési magasság fölé, hiszen maga ez a tökéletlen égés mellékterméke, ez elkeveredik könnyebben a levegővel, és mivel könnyű, ezért elsősorban a fenti légköbméterben fog elvegyülni magával az oxigénnel. Oxigénhiányos állapotban pedig könnyű rosszul lenni, és ugye ilyenkor sokan már nem tudnak cselekedni, így nagyon fontos ennek az odafigyelése, az, hogy a megfelelő levegő utánpótlása biztosított legyen. A másik része pedig ugye a kéményseprők egész évben dolgoznak, a gázüzemű készülékeknél 2 évente mennek a kéményseprők, vegyes tüzelésű kályhák, kandallók esetében pedig évente. Nyilván egy tökéletes kémény is biztonságot tud jelenteni, de ha nincs megfelelő levegő utánpótlás, akkor ez is kevés, illetve a sürgés-forgásban, az adventi készülődésben egyéb olyan berendezéseket is üzemeltetünk, amely a levegőt használják, a szoba levegőjét vagy a lakás levegőjét. Ilyenkor felborulhat a teljes légháztartás, tehát lehet, hogy kevesebb oxigén jut magához a tökéletes égéshez. Erre is figyeljünk oda, hogy egyszerre minden ilyen készüléket ne üzemeltessünk, legyen ez szagelszívő ventilátor vagy párra elszívó berendezés. Nagyon szépen köszönöm a hasznos jó tanácsokat. Az elmúlt percekben Dóka Imrét, az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság helyettes szóvivőjét hallhatták. További szép napokat kívánok neked, és mivel karácsonyig már nem beszélünk, ezért nagyon békés, boldog ünnepeket. Köszönöm szépen én is az egész KARCFM hallgatóinak, illetve a KARCFM stábjának is. Köszönjük szépen az egész éves munkát, illetve boldog, békés és biztonságos ünnepeket kívánunk.